Oké, én Őzikeboly vagyok, és itt van velem HGFPC, ez lenne a következő videónk, ahol is Minecraftozni fogunk. Aha. Most egy kicsit látszik a billentyűzet is, de... Még a chestemet is kiütötted, add már ide! De Még a postaládámat is mindenen kívül, add már ide a postaládámat. Tessék. Igen, én azért vagyok kreatívban, ő meg túlélőben, mert én főadmin vagyok. Aha, és a polgármester. Jaja. Nagyon-nagyon gazdag vagyok, de nem a pénz számít, hanem a játék. Aha. Szóval. Ó. Közben állítgatom a telefonomat. Meg majd megnézheted YouTube-on. Már 1 perces, 10 percest fogok. Mit csinálja? 10 percest fogok csinálni. Oké. Nem csinálsz? Na csináld meg a pólust. Oké. Na gyorsan. Jó, megcsinálom azt most. Nem olyan nagy dolog. Így. Megcsinálom. Hoppá. Következőt Bandicam-mel csinálom. De este nem nagyon akarnák építeni. Nem baj, majd csinálok timesetet. Na építsed! Megépíted az utat? Nem. Na, Így építem meg. Na, úgy. akkor itt lesz, csak idáig kell megépítsed. Egy. Jó, és a másik meg, igen, pont ott eltaláltad. Pólus center. Tessék? Hát, várjál. Én azt hiszem inkább Bandicam-mel csinálom. Hát akkor... Csöztök nézők. Sziasztok! Következő videómban találkozunk, nézzetek továbbra is, sziasztok!